Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Ennél a jóslásnál megnézzük azt, hogy melyik kapu, melyik ajtó nyílik ki számodra. Ezek a lehetőségek. Itt középen látható a jelenlegi helyzeted, és most novemberben vagyunk. Tehát, hogy mi itt történik novemberben. Itt bal oldalon megnézzük a téli hónapokat, melyik ajtó nyílik ki télen, milyen lehetőségeid vannak, milyen változások lesznek, tehát december, január, február, és itt látható tavasz, március, április, május, ahol szintén megnézzük, hogy melyik ajtó nyílik ki számodra, milyen lehetőségeid vannak, milyen változások lesznek. Itt jelenleg látható ez a kard. Szimbolikusan a kezedbe veheted ezt a kardot, ami jelenti azt, hogy szimbolikusan ezzel a karddal elvágsz valamit, lezársz valamit, például negatív gondolatokat, hogy ebből úgysem lesz semmi, vagy negatív érzelmeket, félelmeket, bizonytalanságokat. Ezzel a karddal le lehet zárni bizonyos kapcsolatokat is, vagy egy bizonyos helyzetet, vagy a lakhelyedet, vagy a munkahelyedet, amikor felmondasz, esetleg elköltözöl, jelenti a változásokat, hogy itt lezársz novemberben valamit. Amit ez a kard még jelent, hiszen szimbolizálja a levegő elemét, ezek az ötletek, a gondolatok, a tervek és a kommunikáció. Tehát lesz mozgás, előre mennek a dolgok, vannak tervek, lesznek fontos beszélgetések. És mi történik télen? Megnézzük, hogy mit mutatnak a téli kártyák. Decemberben úgy érzed, hogy itt összeomlott most minden. Ez jelenti a fontos változásokat. Voltak kihívások a múltban, lezárod a karddal ezeket a kapcsolatokat, ezt a helyzetet, és győzni fogsz. Január itt középen látható, kicsit vacillálsz, kell a belső egyensúly, rendezni kell az anyagiakat, vagy kell a biztonság érzete, ami a munkádat illeti. Ez lehet két ajánlat is, például munkahelyi ajánlat, vagy lehet egy főállás, meg egy mellékállás is. Ami a párkapcsolatot illeti, kell a stabil helyzet, a belső nyugalom, a belső harmónia. Benne vagy még egy szűkös helyzetbe, de ebből kilépsz, hiszen ez a kártya jelenti a felszabadulás érzetét, amikor leszállsz valamit, egy szűkös helyzetet, ahol nem érezted eddig jól magadat, ez lett a munkahelyed, ez lehet egy párkapcsolat, ez lehet a lakhelyed, vagy lehetnek családi kapcsolatok is. És itt február látható lesz egy új kezdet, még sokat kell cipelni, tehát azért vannak nehézségek, amit el kellene engedni, még lezárni valamit, viszont kialakul valami szép, ami a párkapcsolatot illeti, hiszen ez a kártya jelenti a szerelmet, a szeretetet. És mi történik tavasszal, márciusban, áprilisban és májusban? Megnézzük, hogy mit mutatnak a tavaszi kártyák. Ha te egy hölgy vagy, akkor megjelensz itt, mint egy királynő. És a kezedben van az arany érem. Ez lehet
nyereség. Egy lehet egy jó helyzet, ami a munkádat illeti, vagy egy jó ajánlat, hiszen itt trónolsz, elfoglalod a helyedet. Ami a párkapcsolatot illeti, itt megkapod az elismerést, és lesz egy stabil helyzet. Sőt, itt is látható a szerelmes pár, ugyanúgy, mint itt a téli hónapokban. Áprilisban megjelensz itt, mint egy királynő, és uralkodsz a víz eleme felett, tehát ügyelsz az érzelmekre. Még benne vagy ugyan itt egy szűkös helyzetben, ugyanúgy, mint a téli hónapokban, ahol nem igazán érzed jól magadat, ezen szeretnél változtatni. És májusban már megvannak itt a döntések, a lehetőségek, kinyílik egy ajtó számodra, vagy több ajtók nyílnak ki, hogy több lehetőség is van változtatni valamit ezen a szűkös helyzeten. Itt van még ugyan egy átmeneti időszak, az egyik partot már elhagytátok, sok mindent lezártatok a múltból, és evesztek egy új part fele. Ezek a változások, de még nem látható, hogy hova érkeztek. Nem látható, hogy mit tudtok elérni, mert ez még tavasszal egy átmeneti időszak. Majd nyár elején lesz ez látható, hogy hogyan is néz ki ez az új part, ahova még májusban evesztek. És ez volt az általános jóslás. Megvan arra a lehetőség, hogy kérd tőlem ezt a jóslást, hogy melyik ajtó nyílik ki számomra, és akkor így az időben megnézzük, hogy melyik hónapban mi várható. A díjam az 4000 forint, védikus asztrológiával együtt 10000 forint. És itt említeném meg, hogy akik jelentkeznek az ingyenes hírlapomra, ami havonta jelenik meg, mindig vannak kedvezmények. És e-mailen keresztül megrendelhető. Ha tetszett ez a videó, örülnék annak, ha lájkolnád és jelentkeznél a csatornámra. Köszönöm szépen! És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera.